Kíváncsi vagyok, hogy 2 hónap edzés alatt mennyit fejlődött a Pokémonod. Most legalább a 25. szinten kéne lennie, de szerintem még nem érte el. Azt hiszem, kedves mestertanonc, te nem tudsz valami sokat a Pokémonokról. Egy Pokémonnal bizony nem könnyű bánni, ez minden Pokékódex elején le van írva. Vagy hogy gondoltad, te menő a sztár vagy? A gecibe se van sztár, bazd meg! Nevetel! Szőke cigány! Tedd a dolgot! Szőke cigány! Csatára fel! A kis Pokémon számára ez több lesz egy egyszerű meccsnél. Lucsi! Indulj! Mi van, kis huszár? Gyilkol az ideg, mi? Jaj, nem bírsz magaddal. Ez a Pokémon a barátom, és egészen más, mint a többi egyszerű Pokémon. Mentyűcsapás! Mi van, csávó? Ennyire kemények vagytok? Mi van, te szargalacsin? Húzzál vissza, és a pöcsöddel szórakozzál, ne velem? Érted? Ha még egyszer hozzám szólsz, a Dunába szarlak, te kis postalicska! Kit érdekel? Engedj oda, hogy szétszakítom a kurvanyat. Idegeskedjél! Adjatok vele testileg, lelkileg, Mi minden. van, kész vagy? Szétrág az ideg, mi? Sörös üveget! Anyád kisnáját! Hogy volt Merszen? Ez 2 Pokémon komoly összecsapása, ahol test-test ellen erő ellen küzd. Itt lesz ideje, hogy indulj! A rohadt anyátokat! Beszarok, vegyére király vagyok. Fejbevágni nem szép dolog. Ez sajátos támadási módszere, a Pokémon Liga elismerte, vagyis teljesen szabályos. Tartsd meg! Legyen, jó Istenit, nagyon nagy király vagyok. Meg lehet, hogy nem szép dolog. Ha az ellenfeled így küzd ellened, akkor te is úgy üthetsz vissza, ahogy akarsz. Ne fogd vissza magad! Gyerünk! Indulj! Támadj! Szőke cigány! Most aztán mutasd meg! Ó, a faszomat azt. A rohadt anyátokat! Engem nem lehet bezárni! Rendbe jössz, meglásd. Leütöttem itt a büdös szart! Én még soha életemben nem veszítettem el meccset. Te geci! Meg ne próbáld utána csinálni, csak esnek lehet ilyen mázlia. Jóval több volt ez, mint mázli.